2026. július 17-e és augusztus 10 között felújítják a gyártelepi hévátjárót. A munkálatok miatt több helyen változik a közlekedési rend. Most a Petőfi utca, Műút és a Molk út környékének a forgalmi rend változását mutatjuk be. A felújítás idején a Petőfi utca a Műúttól a Dózsa György utca felé egyirányúvá válik. Ez azt jelenti, hogy a megszokott kétirányú közlekedés ideiglenesen megszűnik. A változás a MOL benzinkút környezetét is érinti. A kútról kihajtó járműveknek az ideiglenes forgalmi jelzéseket kell majd követniük, tehát például a MOL kútról kihajtani csak balra fordulva lehet a Dózsa György út irányába. Fontos tudnivaló, hogy egyes munkafázisok során a hévátjáró teljes lezárására is sor kerülhet, kizárólag éjszaka 23 óra 40 perc és hajnali 3 óra 40 perc között. Kérjük, figyeljék a kihelyezett forgalmi jelzéseket!